Válni, de hogyan? A mediátor Henne Léva, az ügyvéd dr. Boros Brigitta, akik lerántják a leplet a vállás körüli tévhitekről. Sziasztok! Szeretettel köszöntelek benneteket. Ez itt a Válni, de hogyan beszélgetés sorozat, melyben az a célunk, hogy segítőkezet nyújtsunk számotokra, hogyan tudtok emberséges módon, gyermekfókusszal és felesleges játszmák nélkül elválni. Én Henne Léva vagyok, mediátor és mentálhigiénés szakember, valamint képzésben lévő családterapeuta. Engedjétek meg, hogy bemutassam kollégámat és állandó beszélgető partneremet, dr. Boros Brigittát. Szia, Brigi, üdvözöllek! Szia, Évi, én is üdvözöllek téged, és üdvözöllek titeket is, sziasztok! Boros Brigitta vagyok, ügyvéd. Munkám során elsősorban vállással és annak járulékos kérdéseivel foglalkozom. Ugye rengeteg témával készültünk, és minden egyes alkalommal újabb és újabb, nagyon fontos szempontokat hozunk be a vállás kapcsán, és azt gondolom, hogy a mai alkalom az egyik olyan, amikor elérkeztünk egy kicsit a gyökeréhez a dolgoknak, és egy olyan témakörről fogunk beszélgetni, ami talán a leginkább foglalkoztatja a vállófélben lévőket. Ez pedig nem más, mint a szülői felügyelet, vagy szülői felügyeleti jog. Majd mindjárt ki fog derülni, hogy mi a kettő között a különbség, vagy melyikről is beszélünk helyesen. Még mielőtt elkezdenénk, én azt kérdezném tőled, hogy tulajdonképpen mit jelent a szülői felügyeleti jog pontosan? Hát akkor helyesen szülői felügyelet, és szülői felügyeletet gyakorolni tud valamelyik szülő, vagy az édesanyja, vagy az édesapa. És azért így helyes a kifejezés, talán így lehet könnyebben megjegyezni, mert a szülői felügyelet az magába foglal egyrészt jogokat is, és másrészt kötelezettségeket is. Tehát ezért nem helyes az a kifejezés, hogy szülői felügyeleti jog, mert akkor azt csak leszűkítjük az egyik részére. A szülői felügyelet az magába foglalja a gyermek nevének a meghatározását, a gyermek gondozását, nevelését, tartózkodási helyének meghatározását, a vagyonának kezelését, nagyon fontos, törvényes képviseletet, és még egy plusz jogot arra vonatkozóan, hogyha esetleg arra kerülne sor, a gyámnevezés vagy a gyámságból való kizárás lehetőségének jogát. És akkor itt eszembe is jutott egy nagyon fontos gondolat még. Egy kiskorú gyermek Magyarországon a hatályos jogszabályi környezet alapján, tehát vagy szülői felügyelet alatt áll, vagy gyámság alatt áll. Tehát nagyon, hogy is mondjam, kicsit furcsán fogalmazván nem lehet gazdátlan egy kiskorú gyermek a mi jogrendszerünk szerint, tehát ez a két opció van. És akkor a szülői felügyeletet gyakorló szülőnek jogában áll egyébként a gyámságra vonatkozóan is nyilatkozatot tennie. Tehát a szülői felügyelet, vagy a szülői felügyelet joga, az tulajdonképpen nem is feltétlenül csak a válláskor merül fel, hanem hogyha bármilyen jogi kérdés van, a gyermek fölött akkor is van valaki, aki szülői felügyelettel bír, ha jól értem. Így van, így van. Tehát az életben, a gyakorlatban rengeteg kérdés merül fel. Például van a gyermekünknek egy ingatlana, amit szeretnénk eladni, vagy olyan egészségügyi beavatkozásra van szüksége a gyermekünknek, ami hozzájáruló nyilatkozatot igényel, vagy szeretnénk őt beiratni egy iskolai intézménybe, egy bentlakásos intézménybe. Tehát számos olyan élethelyzet adódik, ugye, ahogy növekszik a gyermekünk, és egyre idősebb lesz, ahol nekünk, mint jogi képviselőnek, idézőjelben mondom ezt, bocsánat, ezt, hogy jogi képviselő, tehát mi ugye a törvényes képviselői vagyunk a gyermekeinknek, mint szülők. Ami nagyon fontos kérdés, hogy ki és hogyan gyakorolhatja ezt a szülői felügyeletet? Elsősorban mindig a szülőknek a megállapodása az irányadó. Tehát amikor nekünk születik a párunkkal egy gyermekünk, vagy több gyermekünk, akkor nekünk közös a szülői felügyeletünk, mind a ketten ugyanolyan jogokat élvezünk, és ugyanolyan kötelezettségeik vannak. Tehát egyenlőek vagyunk, nincs különbség. Ha össze vagyunk házasodva, ha nem. Tehát ez fontos, szülők vagyunk. Hogyha összeházasodtunk, és azt a döntést hoztuk meg, hogy elválunk egymástól, akkor dönteni kell ebben a kérdésben, hogy a jövőben a közös gyermek, vagy a közös gyermekek felett ki gyakorolja a szülői felügyeletet. És itt is ugye mi döntünk elsősorban, tehát a szülők döntik el. Ha nem tudnak megegyezni, ha nem tudnak megállapodni, ha nem tudják eldönteni, mert mind a kettő ragaszkodik a saját igazához, és mind a ketten szeretnék a szülői felügyeletek magukévá tudni, akkor a bíróság fog ebben a kérdésben dönteni, majd ő meg fogja hozni ezt a döntést helyettünk.
Nekem mindig az a kérdés merül fel ilyenkor bennem, hogy ki az, aki szeretné, hogy helyette döntsenek. Szerintem nem gondolnak ebbe bele a szülők, tehát annyira, amikor elkezdődnek egymással a játszmák egy vállás során, akkor nem gondolják ezt végig, hogy gyakorlatilag ebből a szempontból is sokkal rövidebb és gyorsabb lenne a folyamat, és a gyermeküknek ez egy kíméletesebb szakasza lenne az életének, ez a vállási szakasz, hogyha ők döntenének. Tehát, hogyha nem bíznák ezt rá egy harmadik félre. Ami nagyon fontos, és amiről beszéltél már itt korábban, hogy ugye vagy közösen gyakorolják ezt a szülői felügyeletet, vagy önállóan, de azt látom egyébként a gyakorlatban, hogy egy alapvető tévhit szokott lenni, hogy kizárólagos, tehát hogy arról beszélnek, hogy valakik vagy közösen gyakorolják ezt, vagy kizárólagosan, de hogy itt abszolút nincs szó kizárólagosságról, és az, hogy önálló, az egészen mást jelent. Igen, nagyon jó, hogy ezt a gondolatot fölhoztad, vagy ezt a kérdéskört. Tehát vagy megyünk tovább vállás után is közösen, és közös szülői felügyelet van, vagy pedig megállapodunk, vagy a bíróság eldönti, hogy melyikünk, az anyuka vagy az apuka gyakorolja. Sőt, hova tovább van egy olyan opció is, hogy egyébként részjogosítványokban is megegyezhetnek a szülők. Például a vagyonkezelés témája szokott lenni egy kardinális kérdés, vagy az egészségügyi ellátás beavatkozások területén, amikor azt mondják, hogy bizonyos kérdésekben közösen hozzák meg a döntéseket, bizonyos kérdésekben pedig csak az egyik szülő, tehát ilyen lehetőség is van. Ezért nem használjuk, ezért nem érvényesül az, hogy kizárólagos szülői felügyelet, mert annak ellenére, hogy ha valamelyik döntésünk vagy bíróság döntése alapján valamelyikünk gyakorol a szülői felügyeletet, azért vannak olyan lényeges kérdések, amikben akkor is közösen kell, hogy döntsünk, hogyha csak az egyikünknél van a szülői felügyelet gyakorlása hivatalosan. Tehát van 5 ilyen lényegi kérdés, és ebben akkor is közösen kell döntenünk. Jó, hogyha teszem azt például, hogyha anyukánál van a szülői felügyeletgyakorlás, de akkor mondjuk ebből az 5 kérdésből az egyik a leggyakrabban előforduló probléma, ez az iskola, az életpálya választás, abban a kérdésben bizony a szülőknek közösen kell jogosultság és kötelezettség is meghozniuk a döntést. Akkor is, hogyha önálló így van, a szülői felügyelet. Így van. Mi a helyzet abban az esetben, hogyha mondjuk nagyon kicsik a gyerekek, megállapodnak a szülők, vagy a bíróság hoz egy döntést, és az ugye jogerőre lép, de azért az élet nagyon sokféle helyzetet tud hozni. Lehet-e ezen később változtatni, és hogyha igen, akkor hogyan? Ugyanúgy bírósághoz kell fordulnunk, a bíróság állapított meg egy korábbi helyzetet, a bíróság tud rajta változtatni, a bíróság tudja azt módosítani, ugyanúgy a kérelmünkre. Tehát ugyanúgy egy peres eljárást kell kezdeményeznünk a bíróság előtt, és akkor nyilván alá kell ezt támasztanunk, tehát nem lehet csak úgy egy szülői felügyeletet hip-hop mindig váltogatni, tehát hogyha olyan változások következtek be az életünkben, vagy élethelyzetünkben, az alá kell támasztani bizonyítékokkal, meg kell győzni róla a bíróságot, és hogyha a bíróság meggyőződött róla, akkor meghozza a kérelemnek megfelelő döntést, vagy teszem azt, elutasítja ezt a kérelmet. És akkor marad minden a régiben. A beszélgetés elején 2 olyan nézőpontot is behoztál, ami azt gondolom, hogy fontos, és amikor nálam vannak mediációs ülésen a párok, akkor is látom, hogy nagyon fontos behozni ezeket a szempontokat, hogy ezeket mérlegeljék. A szülői felügyeleti kérdésben az szokott leginkább felmerülni, hogy mi van olyankor, hogyha a gyermeknek van valamilyen vagyontárgya. Mondjuk van egy ingatlan része, és hogyha az ingatlan eladásra kerül, vagy akár amíg nem lesz nagykorú, addig valamilyen változás lépne közbe, és adott esetben a szülői felügyelettel rendelkező szülő, tehát az önálló szülő szeretne valamilyen változtatást ebben. Ilyenkor mi a lehetőség, vagy mi az, amit figyelembe kell venni? Igen, ez egy nagyon sokszor előforduló kérdés a gyakorlatban. Úgy van kialakítva a jogrendszerünk, hogy ilyenkor a gyámhatóság is közbelép, és gyakorlatilag felülvizsgálja a gyámhatóság, hogy a gyermekünk érdekeit képviseli-e, vagy esetleg az érdekeivel ellentétese az a példánál maradva az ingatlan adásvétel. És akkor ilyenkor a szülői felügyelettel bíró szülőnek meg kell jelenni a gyámhatóságnál, végig kell menni egy kérdőível, nyilatkozatot teszik, és gyakorlatilag feltárja a körülményeket a gyámhatóság, és megállapítja, hogy ez vajon a kiskorú gyermekünknek az érdekeit szolgálja, ez az ingatlan adásvétel vagy sem.
Sokszor fordul elő, illetve ezekben az esetekben fordul elő, hogy ilyenkor eseti gyámja lesz ugye a gyermekünknek, jelen esetben egy ügyvéd, ennél a példánál maradva. Tehát ez nem egy kijelölt családtag, tehát nem úgy értjük ezt a gyámot. Nem, hanem ez például nem is olyan régen, pár héttel ezelőtt én is voltam egy ilyen kiskorúnak az eseti gyámja, akinek egy nagyon picike tulajdoni hányad része került eladásra, de az az ő tulajdoni hányada volt, és akkor ugyanúgy teljesen mindegy, ez ebben az esetben 1/20 tulajdoni hányad volt, de ugyanúgy végig kellett menni ezen az úgynevezett procedúrán, tehát nincs jelentősége, hogy 1/1-ben tulajdonos a kiskorú gyermekünk, vagy 1/20 például. Ugyanúgy meg kell győződnie a gyámhatóságnak, hogy ez az ő érdekeit szolgálja, feltárta, hogy mire fogja majd használni azt az értéket, azt az összeget, azt a vagyont, ami ugye ő ellenértékként kap vételárként az 1/20 részéről, ugye példánál maradva, és akkor miután minden körülményt megvizsgált a gyámhatóság, akkor ennek megfelelően mehetett végbe az az adásvételi szerződés, és írhatták alá az eladók, illetve a vevők, illetve ugye én, mint esedélygyám, és volt egy ellenjegyző ügyvéd kolléga, aki magát az adásvételt bonyolította le. Ez egyébként minden más vagyoni kérdésben így működik? Igen, tehát a kiskorú vagyonát azt, hogy is mondjam, ilyen védőhálóként a jogrendszerünk azért így körbeveszi, és odafigyel arra, hogy a szülői felügyelet gyakorlása bár magába foglalja, és elvárás is, elszámolási és biztosítékadási kötelezettség nélkül, hogy a szülőknek úgy kell kezelniük gyermekeik vagyonát, minthogyha az a saját vagyonuk lenne, és úgy kell meghozni az ezzel kapcsolatos döntéseket, azért bizonyos esetekben van még egy plusz védőháló, egy esernyő, ugye jelen esetben a gyámhatóság. Még egy elég érdekes kérdés felszokott merülni, amikor megállapodáson dolgoznak a párok. Ez pedig az, hogyha valamilyen váratlan esemény történik a gyermekkel, és ugye attól függően, hogy közös szülői felügyelet vagy önálló szülői felügyeletben egyeznek-e meg végül. És egy nagyon jó példa szokott erre lenni, hogyha ne adj Isten, tényleg senkivel ne történjen ilyen, de ha valamilyen olyan egészségügyi beavatkozásra van szükség, aminél azonnali döntés kell. Ilyenkor mi a lehetőség, vagy mi az, ami köti ezeket a szülőket? Ez is nagyon gyakran előfordul, azért valljuk be sajnos. Gyakorlatilag az élethelyzet igazolja azt az azonnali cselekvést, azt az azonnali döntést, azt az azonnali nyilatkozatot, azt az azonnali aláírást, és azt mondja a polgári törvénykönyvünk, hogy a lehető leggyorsabban kell ilyenkor utána értesítenünk, tájékoztatnunk, akár szóban, akár írásban, akár mind a két formában a másik szülőt, a másik felet. Tehát nem gondolnám azt, hogy ez bárki is elhiszi, hogy a gyermekünknek az egészségére, vagy a beavatkozás idő elcsúsztatása miatt mi azon tördeljük a folyosón, a kórházi folyosón az ujjainkat, hogy de hát én nem tehetek nyilatkozatot, nem hozhatom meg a döntést, nem mondhatok igent vagy nemet azért, mert. Jó, tehát a gyakorlatban azért vannak olyan élethelyzetek, amikor gyorsan és azonnal kell döntést hoznunk, és akkor azonnal értesítenünk kell, amikor csak amilyen hamar tudjuk a másik felet és a szülőt. Azt gondolom, hogy ez nagyon megnyugtató, hogy a jog ezt megengedi, és ez abszolút életszerűnek tűnik számomra. Mi a helyzet akkor, amikor már egy viszonylag nagyobb gyerekről van szó, és még mindig a szülői felügyelet kérdéskörénél mozgunk. Van-e beleszólása? Van-e az a kor, amikortól a gyerek már megkérdezhető adott esetben? Igen, nagyon köszönöm a kérdést, Évi, mert ez viszonylag még friss és ropogós rendelkezése a magyar jogrendszernek, vagy jogrendszeren belül a polgári törvénykönyvnek. Szóval, ha a szülői felügyelet kérdésében és a gyermek elhelyezése kérdésében már tájékoztatja a bíróság írásban az ítélőképessége birtokában lévő gyermeket, hogy mi folyik körülötte, és hogy milyen döntés várható az óvfeje fölött, és amennyiben ezt az ítélőképességének birtokában lévő gyermek kérelmezi, illetve hogyha a kérelem hiányában a bíróság maga is úgy látja, hogy ez indokolt, akkor meghallgatja a bíróság az érintett gyermeket. Ez nagyon fontos, a meghallgatás az mindig az adott gyermektől, korától, érzelmi, értelmi fejlettségétől függően lehet önálló, tehát szakmai, segítő, szakértő társasága nélkül, vagy társaságában történhet ez a meghallgatás.
Ami még új rendelkezés, és szintén nagyon fontos, és kiemelendő, hogy a 14. életévét betöltött gyermek esetében viszont nem hozható az ő egyetértése nélkül a szülői felügyelet, a rá vonatkozó szülői felügyelet és az ő elhelyezésére vonatkozó döntés. Nyilván van itt is kivétel, tehát ez volt a főszabály. A kivétel az, amikor a gyermek olyan döntést szeretne, ami abszolút az ő érdekeivel ellentétes. Tehát ezt is nyilván minden egyes gyermeknél külön-külön vizsgálja a bíróság. Beszéltünk arról, hogy különböző tévhitek keringenek ezek körül a kérdések körül. Én hoztam néhány ilyen tévhitet, hogyha megengeded, akkor ezeket felolvasom, és aztán beszéljük meg, hogy ez valójában helytálló-e, amit gondolnak az emberek. Az első ilyen tévhit, ha a felek azt közösen gyakorolják, tehát a szülői felügyeletet, akkor automatikusan közösen gondoskodnak a gyerekről. A közös szülői felügyelet gyakorlás többféle formában nyilvánulhat meg. Lehet az egyik szélsőséges forma, hogy elváltunk, közös szülői felügyeletünk van, és mindnyájan maradunk ugyanabban az ingatlanban, abban a házban, abban a lakásban, amiben eddig is éltünk. Csak az egyik szülő gondozza, a nevelésében van a gyermek, a másik szülő meg mondjuk egy kiegészítő tartásdíjat fizet. Egészen érdekes. Aztán van olyan, amikor a közös szülői felügyeletnél ugye meg kell határoznunk azt, hogy hol van a gyermeknek a tartózkodási helye. Az édesanyánál vagy édesapánál, és a kapcsolattartási formában ebben az esetben nem kell megállapodnunk, hiszen ugye, mint az elején is említettem, egyenlő jogokkal és kötelezettségekkel bírnak a szülők. És van az úgynevezett váltott nevelés vagy gondozás, amikor bizonyos időtartamban egy hetet itt például, egy hetet ott például, vagy 2 hetet itt, 2 hetet ott töltenek a gyermekek, anyukánál, apukánál, de ez sem feltétlenül kell, hogy egyezzen ez az időtartam. Tehát lehet úgy is például megegyezni, hogy 4 napot tölt apukánál, utána 3 napot anyukánál, utána megint 4 napot apukánál, aztán 2 napot anyukánál, és aztán 1 napot. Tehát, hogy lehet bármilyen felállást úgymond kialakítani. A lényeg az, hogy a közös szülői felügyelet esetében gyakorlatilag ott is azért leosztódnak a szerepek a szülők között. Annak ellenére, hogy a jogaik és a kötelezettségeik megegyeznek. Jó, és itt gyakorlatilag tartásdíjra is egy kicsit kitekintek, itt kiegészítő jelleggel szokott szóba jönni a tartásdíj, a gyermektartásdíj opciója, de majd lesz egy műsorunk, egy következő műsorunk, amikor ezt a témát fogjuk részletesen kibeszélni. Így van, tehát lesz egy műsorunk külön majd a tartásdíjról és a kapcsolattartásról is, úgyhogy abszolút érdemes majd ezeket is követni. Következő tévhit, ha a szülők között komoly konfliktus van, akkor az a jobb a gyermeknek, hogyha kevesebbet megy az apjához vagy az anyjához, attól függ, hogy melyik a konfliktusosabb fél. Igen, a közös szülői felügyelet az nagy felelősséggel jár. Tehát a bíróság gyakorlati működése alapján akkor szokta azt jóváhagyni, vagy akkor szokta megállapítani, hogyha látja, hogy jól működik a kommunikáció a szülők között, hogy együtt tudnak működni, hogy képesek mindent lehántolni, minden érzést, minden benyomást, és képesek koncentrálni a gyerekeikre, és a gyerekeiket érintő kérdésekre. És ennek érdekében ők tudnak emberséges hangvételben, asszertíven kommunikálni egymással. Jó, tehát akkor tud működni egy közös szülői felügyelet, hogyha ez nem valósul meg, és talán ezért is alakul ki ez a tévhit így, vagy alakult ki a gyakorlatban, mert a kommunikáció hiányában nem tudnak együttműködni, nem tudnak döntéseket hozni a gyermekeiket érintően, és ez következő problémákat generál, egymásra épülő problémákat generál. Tehát valóban azért annyi igazságtartalma van, hogy tényleg akkor tud ez működni, és akkor tud hosszú távon működni, hogyha a szülők együtt tudnak működni, és tudnak egymással megfelelő hangnemben beszélgetni. Nagyon köszönöm, hogy behoztad magát az asszertív kommunikációt és a maga kommunikáció kérdéskörét, mert azt gondolom, hogy a mediációs folyamat az abszolút erre is alkalmas, hogy ebben tudjanak fejlődni a felek, vagy egy kicsit tudjanak edukálódni ezen a téren. Legalábbis én ezt látom a gyakorlatban. Én is ezt látom. Tehát az én szakmai munkásságom is ezt támasztja alá, hogy szükség van egy ilyen fajta támogatásra is a válófélben lévő szülőknek.
Hoztam még egy utolsó tévhitet. A közös szülői felügyelet csak akkor fog működni, ha ebben a szülők megállapodtak, és nem lesz sikeres, hogyha ez egy mediációs folyamat eredménye, hanem ez egy bírósági döntés. Tehát ha a bíró dönt helyettünk, akkor nem fog működni. A bíró nagyon alapos munkát végez, feltárja a tényeket, és csak akkor hozza meg azt a döntést, hogy közös szülői felügyeletgyakorlás van a gyerekek vagy a gyerek felett, hogyha erről meggyőződött minden olyan szempontból, ami ebben a kérdéskörben szerepet játszik. Tehát, hogy is fogalmazzak, nem osztogatjuk ezt csak úgy, dobáljuk így könnyedén a közös szülői felügyeleten, és egyébként, hogyha a gyakorlatban mégsem működne, és mégis olyan problémák merülnének fel a döntést követően, akkor még mindig ott van a lehetősége, hogy kérelmezhetjük ennek a döntésnek a módosítását, változtatását. Amiről viszont beszélgettünk még a beszélgetésünk elején. A mai napon érintettük a szülői felügyelet kérdéskörét, és azt gondolom, hogy nagyon fontos témákról beszélgettünk, hiszen amikor válóperre vagy bontóperre kerül a sor, akkor ez egy olyan téma, amiről mindenképpen dönteniük kell, jó esetben a szülőknek közösen. Úgyhogy nagyon bízom benne, hogy a következő alkalommal is velünk tartotok, amikor a kapcsolattartás szabályait fogjuk érinteni, úgyhogy várunk benneteket szeretettel. Sziasztok!